Nos, üdvözlök mindenkit! Győrben kezdtünk, már Pozsonyban járunk, és holnap innen fogunk felszállni Litvániába, egész pontosan Kaunasba, és folytatódik a balti kumot, a balti országokat felfedező kis sorozatunk 2 év után, Lettország után Litvánia. Egyelőre nem mondok el semmi különösebb részletet, hiszen majd ezt útközben meglátjátok, de várjuk, és szerintem nagyon izgalmas lesz. Így hát, miután a reggel 5 óra 45-ös repülőig rengeteg időnk volt Pozsonyban, bőven volt időnk városnézni, vacsorázni, vásárolni, sajnos parasztkuglófot nem, és még sörözni is. Ezek után életem egyik leghosszabb éjszakája következett a pozsonyi reptéren. A reptéren a leszállás után csalódottan kellett, hogy tudomásul vegyük, hogy az eredetileg kinézett vonatunkra minden egyes jegyet eladtak, a következő pedig csak órák múlva indult. Így hirtelen lett egy fél napunk bejárni Kaunast. Mielőtt azonban a városnézésre került volna a sor, betértünk egy Finnországból jól ismert gyorsétterembe, a Hesburgerbe. Kaunas városában vagyunk, miután 30 perc repülőtéren alvás után elrepültünk Pozsonyból ide, és majd este nyitatjuk Klaipedába az utat, de addig még van 7 óránk, szóval egy kicsit beérjük a város, és hát igazából ennyi. Minden részlettel majd Klaipedában fogunk jelentkezni Zsozsóval.
A Nyeman folyó ülünk igazából, nem is mellett és nem is a partján, hanem egy ilyen kis úszós tégen, ahova hajók kötnek ki szerencsésebb időben. Igazából az időjárás most is szerencsés, nagyon kellemes, 20 fok van, 23-4 ilyesmi lehet. A nap is sütött egész eddig, most elment a felhők mögé. És nagyon szép kisváros ez a Kaunas, azt kell, hogy mondjam. Bejártuk az óvárost, amiről láthatatok már egy-két vágóképet, és még ez a híd, az a fönti kilátópont, még teljesen hátra van, illetve még a litván sörválasztékot is tesztelni tervezünk a Lettországból már megismert Rimi, avagy Maxima X boltokban. Aztán pedig este 5-kor felszállunk a vonatra, és irányunk Klaipėda, ahova még természetesen világosba fogunk megérkezni. Hogy is mondták a legendák? Lapátoljál! Tesó! Természetesen kihagyhatatlan állomásunk a sör választása minden egyes utunknál. Most úgy gondoltuk, hogy lévén Litvániában vagyunk, ez a Baltic Porter alapvetően is tökéletes választás, arról nem is beszélve, hogy ezt a Wolfas Engelmann, vagy mit tudom én, hogy a fenébe hívják ezt a sörfőzdét, pont Kaunasban található, úgyhogy kíváncsiak vagyunk, hogy milyen a helyi sör, meg hát végül is Baltic Porter, de hát földrajzilag tökéletes helyszínen vagyunk ennek a kipróbálására. Az Akropoliszban való bevásárlás után pedig indult a vonatút Klaipėdába, Litvánia nyugati partjára, a tengerhez. Nos, hát megérkeztünk Klaipėdába, és egy nagyon hangulatos kisvárosba érkeztünk, ami egyelőre mind az 5 percben, amit eddig láttuk, fölülmúlja a várakozásainkat szerintem mindkettőnknek, de hát meglátjuk, hogy mit tudunk kitermelni. Este 9 van, naplementét fogjuk megnézni, a mai napon még ennyi lesz a program, és iszunk egy sört. Szóval semmi komolyra nem kell számítani, megiszunk azt a sört, ugye, amit a Maximában vettünk még Kaunasban. Egyébként a vonatút egész gyorsan eltelt, hiszen kártyáztunk, meg baromságokról beszélgettünk. Szóval, ja. Mai nap még nyugodt, és holnap pedig Klaipėdai városnézés, és nagyon várom.
Másnap reggel az első útunk a Klaipédával szembeni földnyelvre vezetett, ahol többek között az akváriumot is megnéztük. Komppal kellett venni. Amíg én bejártam az akváriumot, Zozó a földnyelv maradék részét és a strandot, a tengerpartot járta be, úgyhogy ezeket a felvételeket is láthatjátok. A földnyelvről való visszakompozás után kezdődött Klaipéda belvárosának felfedezése. Nos, voltunk a földnyelven, kompoztunk, megnéztem én az akváriumot, az északi mólót, és még a belvárosban is sikerült egy kicsit mászkálni. Úgyhogy most következik az evés. Egy nagyon menő sörfőzdét, sörházat fogunk kipróbálni, ami pár perc múlva 4-kor nyílt, úgyhogy most itten hűsölünk. Mint láthatjátok. Aztán sör plusz egy kis táplálék lesz a következő.
So, compared to the long history of clocks and watches, their hands have appeared quite recently. And now let's go to my workshop. I'll introduce you to the profession of a clockmaker. Clock production required painstaking work, so learning the process lasted about 5 years. People appreciated and respected the profession of the clockmaker. This clock is a true piece of art and has many fine and gorgeous details. The uniqueness of a clock's appearance. Look at Cuckoo Clock Mark number 28. Mehetünk. Na mi az? Eddig jöttél? Nem. Fie. Bizalmatlan szegény. Annyira azért nem. Lehet, hogy éhezik. Másnap terítékre került a nagyon hosszú Klaipėda-Vilnius vonatút, aminek a keretében belül áthaladtunk egy viharon is, és hát így ez a mai nap felvételek tekintetében elég rövidke lesz, hiszen a vonatozás tette ki a nap nagy részét, majd Vilniusban elfoglaltuk a szállást. Egy kicsit furcsa volt megtapasztalni a hatalmas irodaházak és a balti tipikus kisfaházaknak az ilyen közellétét egymáshoz. A Hesburgerben elköltött vacsora után már nem mozdultunk ki, hiszen a vihar a litván fővárost, Vilniust is elérte.
jó reggelt! Tegnap nem jelentkeztem be személyesen, mert egy 4 órás vonatút volt, semmi városnézés, semmi izgalom az igazából a kis felhőkarcolós részlegen kívül. De viszont ma már folytatjuk a városnézést Vilniusban, úgyhogy délutánig nem elég, hogy megnézzük a Kalvárius Turgust, ami a Kalvária piac, vagy nem is tudom, hogy ezt olyan kéne hívni, hanem megnézzük meg a Rigai belvárost és ami UNESCO világörökségi részt tudtommal, szóval izgatónak hangzik. Aztán vonat Kaunasba, hiszen holnap reggel repülünk vissza haza, vagyis hát Pozsonyba nem haza, de onnantól meg már hazafele megyünk, szóval utolsó teljes nap, vágjunk bele! Ebédünket a Vilniusi Cat Caféban költöttük el, ahol igencsak barátságos lényekkel fordulunk körülvéve. Litvánia fővárosában, Vilniusban létezik egy városrész, amely önálló köztársaságot alkot, önálló alkotvánnyal és pénzzel rendelkezik. A kerület neve Užupis, nevének jelentése a túlparton, a folyó másik részén lévő terület. Ezt látogattuk meg. Megnéztük a vasútállomás melletti piacot is. A vilniuszi városnézés után visszavonatoztunk Kaunasba, ahonnan Litvániából indultunk pár nappal ezelőtt, hiszen innen ment visszafelé is a gépünk.
Barátságosak ezek a LED cicák. Nincs nálunk kaja. Nagyon jó fej. Jó sok barátságos macska van Kaunas külvárosában ezek szerint. Nem? Aha. Reggel 5 múlt, lassan reggel 6 lesz, és megyünk a reptérre, haza repülni Pozsonyba, egész pontosan nem haza, de Pozsonyba szólom, nem megvan haza. Reggel fél hét múlt, megyünk már a reptérre, hogy visszarepüljünk Pozsonyba és onnan hazajussunk. Így ezen túl le is zárom a Litván filmet, amit nagyon szépen köszönök annak, hogy megtekintett és remélhetőleg élvezhető volt. Valamikor majd eljutunk természetesen Észtországba is, és befejezzük a balti triológiát, de hogy mikor, azt még a jövő homályja felé. Így, ha tudnék sem mondani erről, semmit nem is tudok, szóval köszönöm mindenkinek, hogy megnézte, vigyázzatok magatokra is. Ja! Egy nagy szekkér. Andit, hogy magyarázza mindig, hogy ilyen hangot játszik, olyan hangot játszik, így mozog a háttér, úgy mozog a háttér, de közben meg rohadtul Körülbelül van itt egy olyan fotka, aminek az az özője, hogy a nő cigizik. Egészség. Elmenekült.